A községektől beérkezett adatok szerint az árvíz okozta kár legalacsonyabb összege 90 millió dinár, a legtöbb település azonban 200-300 millió dináros kárt jelentett be. A legnagyobb összegekről Svilajnac, Csácsák, Loznica és Parácsin jelentett. A mezőgazdaságban is jelentős károk keletkeztek, de nem akkorák, mint azt korábban gondolták, nyilatkozta Snezsena Bogoszávjevic Boskovics mezőgazdasági miniszter, aki a községek képviselőivel találkozott Sebácban. Arról beszéltek, mi módon lehetne segíteni a termelőknek, és hogy a kormány álláspontja szerint most az a legfontosabb, hogy újra vessenek a kárt szenvedett földeken. Naše pomoći, obezbeđivanje potrebnog repromaterijala, semena, đubriva, nafte, da se ponovo zaseju njive koje bi sada mogle da se zaseju u ovom narednom periodu, narednih desetak dana. A mezőgazdasági szakszolgálatok a terepen vannak, földmintát vesznek, hogy ellenőrizzék a szennyezőanyagok jelenlétét, annak érdekében, hogy meghatározzák, mit érdemes vetni. A minisztérium azon lesz, hogy a már megszokott támogatásokat is folyósítsa azoknak a termelőknek, akiket most nem érintett az árvíz. Ja mogu da konstatujem da je počela isplata subvencija, da će i u narednim danima se nastaviti, da naši proizvođači mogu da računaju na podršku države u onoj meri u kojoj su to i do sada dobijali. A Duna vízszintje egyébként fokozatosan növekszik. Elképzelhető, hogy Újvidéknél június 3-án és 4-én elrendelik az elsőfokú árvízvédelmi készültséget. Pancsovánál a vízszint nem közelíti meg a kritikus szintet. Sebácnál a Száva fokozatosan apad, viszont a Kolubara vízállása növekedni fog az elkövetkező néhány napban.